Veszed? Veszlek. Menjünk oda a mester. Mondta, hogy mester, szóval menjünk oda. Hoppá, mindjárt akarom. Figyelj, bassz meg, te hülye vagy! Haj, Fáj! Itt már innen! Ha nem úgy van, gyerünk! Én bízok benned! Én bízok benned! Fáj! És mit nézzek? Bazd meg! De mit nézzek? Szálka van a seggemben, nézd már meg! De nem áll az! Ott van, Geci! Hogy csinálod? Felszabaduló érzés.